Szerintem a Földön nincs ilyen csodaszép dolog, mint az én vanília színű, vagy korall és vanília színű rododendronom. Hát, hogyha beállok ide, eddig ér. És hát nem számoltam meg, hány virág van rajta, de körülbelül olyan 50 nagy csokor van rajta. Ilyen gyönyörű korall színű a bimbója, és amikor kinyílik, akkor ez a vanília szín. Azért nagyon sokféle rododendronom van, de ez a királynő itt a kertben. Évente olyan 25-30 centit nő, tehát most ez a 4. nyara. Jaj, mennyi poszmék, gyönyörű csibécskéim, ők a kis csibéim, annyira édesek. És ugye telepítettem is, meg amúgy is rengeteg van. Úristen, és milyen nagy vagy! Az őrség, Vas megye, az Alpokalja ezért különleges, mert itt egyszerűen tobzódnak a rododendronok. Nagyon sokan panaszkodtok, hogy nem marad meg a rododendron, azért sok mindent elkövethettek, hogy megmaradjon. Például óriási nagy ültetőgödröt ástok egy kis rododendronnak, és rododendron savanyú földdel töltitek meg az egészet, és abba ültetitek be, hogy jól erősödjön meg a gyökere, mielőtt már túlnyúlnának a gyökerek az ültető gödörben lévő savanyú földön. Ez az első, a legfontosabb. A másik, ami szintén nagyon fontos, hogy azért havonta, 2 havonta rododendron trágyával meg kell locsolni vagy szórni. Én is itt a savanyú földben is folyamatosan gondozom őket, és minden évben töltök köré még savanyú földet. Tehát dolgos a rododendron, de megéri, mert ilyenkor tavasszal uralják a kertet, ilyenkor ők virágoznak. Ezek a növények díszítik a kertünket. Ugyanez az azalea és ugyanez a hortenzia is. Jó, a kerti hortenzia ennyire nem kényes, mint a rododendron, de azért annak is savanyítani kell a földjét. Egyébként semmi más nem kell vele csinálni, vagyis nem igaz, mert majd ha levirágzik, akkor a virág alól, mindjárt megmutatom egy helyen, itt például, így, mintha itt lett volna egy virág, az alól elkezdi hozni az új hajtásokat, az új leveleket, ezért egy levirágzott rododendront mindig óvatosan kicsípek, amikor már teljesen levirágzott az egész virágzat, kicsípem, hogy könnyebben meginduljanak oldalról ezek az új hajtások, ne akadályozza az a száraz virágcsonk az új hajtások, új levelek növekedését. Tehát minden egyes virág alól jön 3-4 új hajtás, amik megnőnek ősz végére 25-30 centit. De ha csak 10 centit nő nálatok, akkor is érdemes vele foglalkozni, mert csodálatos. Ugye van ebből egészen halványlila, ott például az azaleám, abból van fehér, tűzpiros, azok is csodálatosak, azok is mindig igénylik a savanyú földet, a savanyító tápoldatot, és itt az új kertrészemben, amit még nem is mutattam nektek, itt pedig egy rododendron sor van végig, az a szép rózsaszín is óriásit hajtott és virágzik is, ezek egész sötét lilák lesznek, itt már látszik, hogy milyen gyönyörű sötét lila virága lesz, és a rododendronnak is többféle fajtája van. Az egyik, nagyon látszik, ugye, mint a vanília színű is, ez, amilyen hosszan nagyot növekszik. Ez a másik fajta, ez sokkal determináltabb növekedésű, de nagyon erőteljes és nagy virágú, ezért elé ültettem, tehát lesz benne egy ilyen lejtés. És van egy szálkás levelű, amit mindjárt megmutatok odább, az pedig azért csodálatos, mert az a levelével is díszít. Sőt, van cirmos levelű, millió fajtája van a rododendronoknak, és ugye ebbe a családba tartoznak az azaleák is, vannak lombhullató azaleák és örökzöld azaleák. Mindegyiket érdemes így telepíteni, hogyha megadjuk neki a szükséges savanyító földet és tápoldatot. Nos, ennyit a rododendronokról, és hát ilyenkor azért nem szokott itt tartani a kert. Szóval most tobzódik,
Itt is mutatom, hogy milyen gyönyörű bordó lesz ez a rhododendron. Na, itt van egy cirmos levelű rhododendron, ennek sokkal kisebb virága szokott lenni, itt a levele a fő díszítő, de ilyen gyönyörű lila kis virágai lesznek, és akkor tessék, itt van a kis vékony levelű rhododendronom, ezzel a csodaszép püspök lila virággal. Ekkora volt a másik is, ami 3 éve ültettem oda, és most már ilyen nagy, majd mindjárt megmutatom, és itt is ez a bordó. Na látszik, ezen ugye nincs virág ezen a fajtán jelenleg, remélem jövőre lesz, de látszik a levélzetén, hogy ez is egy teljesen másfajta rhododendron. Érdemes egyébként több félét is ültetni, hát ha valamelyik nálatok is szeret. Ha már itt tartok, ez a törpe kisfenyő, ezt is most ültettem tavasszal, de ahhoz, hogy ez ne legyen egy ilyen kósza rondaság, majd most, amikor kihajtotta az új hajtásait, azokat le kell metszeni felére, és akkor mindig egy ilyen gyönyörű kis diszkoszerű lombozata lesz. Na, itt van a régi rhododendronom, a kislevelű, amit ott mutattam. Na, ez most 4 éves, tehát ekkorát nőtt. Na, látszik a tavalyi növekedése, hát az is egy ilyen 15-20 centi növekedést mutat egy év alatt. De már most a pünkösdi rózsáim már most nyílnak, a fászárú peóniám tele van virággal, hát egy kicsit siet, vagy az időjárás kicsit durva, és hát minden tiszta levél, és hát a lila akácom az nem a szokványos, nagyon tömör fürtű, hanem egy hosszú, lazafürtű lila akácom van, ami hát valami elképesztő. Ja, útközben hadd mondjam el, hogy az orgona is teljesen kivirágzott, nem jut már anyám napjára belőle, díszcseresznyém is, és hát itt van az én lila akácom, amit látjátok, teljesen másfél fajta, mint amit megszoktunk. Ilyen hosszú. Összevesztetek? Oda nézzenek, összevesztek a dongók. Szóval ilyen virága van, egy ilyen lazafürtű, egészen elképesztő mennyiségű virágot hozott ez az idén. Egy csodaszép növény lett. Abban reménykedem, hogy a túloldalát a rózsa az idén már befutja, amit a szomorú Mikitől kaptam. De egyébként már a békák is üdvözölnek bennünket. A törpeorgonától kezdve összeért minden. Tehát most virágoznak a rhododendronok, most virágzik az akác, a törpeorgona, az almafa, tehát, hogy minden, ja, és még a magnólia is tele van virággal. Szóval tulajdonképpen egy 1,5-2 hónapnyi virágzás most egyszerre, egybe nőtt. Úgyhogy már csak azon imádkozom, hogy maradjon későbbre is, ne jöjjön egy olyan fagy, ami esetleg tönkre teszi őket. De most az biztos, hogy nem lehet betelni a kerttel. Tehát 2024 áprilisában levirágzik a március, az április és a május is, de hát az biztos, hogy ezt nem lehet eleget nézni, most olyan csodálatos. Így imádkozunk, hogy ne legyen már fagy. Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.